Most videó. Ja. Várjatok, világ legmagasabb épületét le akarom vezetni. Honnan? A láváról. Még Tamás László sem csinálta volna jobban. De ezt ő is hallani fogja. Felrakjuk YouTube-ra. Tamás László vagy király. Basszus, nem jó, mert nem látszanak a pálmafák. Pont a kanyarról kiesek. Na, és itt látjuk a világ legmagasabb épületét. Na megint. Tudtad, hogy ez a világ legmagasabb épület? Én nem. Nem volt időm utána olvasni.